Szép jó estét mindenkinek, szevasztok, Gábor vagyok, és a TechBaratot nézitek, szuper Seducerről fogjuk folytatni a csütörtök esti gaminget. Hát ugye, pontosan, ezt nem fejből akartam mondani, de nem tudom fejből, úgyhogy megmondom nektek egy kis segítséggel, hogy igen, a szőkét még nem szedtük fel, ugye ezt aki, hát ez egy nagyon fapina amúgy szerint, bocsánat a kifejezésre, de igen, na mindegy, meglátjuk majd, hogy kíváncsi vagyok a ti véleményetekre, de szerintem ilyen tök ilyen, tehát így az eddigiek, illetve majd a soron következők közül szerintem ő az egyetlen, aki ilyen Tehát rajta még a végén se érezzük majd szerintem ezt legalábbis ahogy emlékszem így a játékra, mert ugye egyszer már ezt végigjátszottam. Nem emlékszem arra, hogy nagyon így a végén is ilyen, nem tudom, tehát mint hogyha nem tetszettem volna egészen a végéig ennek a szőkeségnek. Úgyhogy túl vagyunk már ugye az első 3 missionon, utcán leszorítottuk volt két lány, de az egyiknek ugye, aki bejött, annak volt csávója, úgyhogy elküldtük a anyába, vagy, bocsánat, ezt most már így lehet is, hogy elküldtük és az utolsó pedig, aki táncolt, és azt hiszem megadta a számát, azt ennyi, az volt a lényeg. Na, hát akkor következzék a szőke lány, aki ül egy kávézóban. In your local coffee shop, a pretty blonde lady is sitting and reading. Can you make yourself more interesting than the book and get her number? Tehát a cél az, hogy hogy a számát elkérjük. Tök üresek a lapok, hát nem is olvas semmit. Szerintem csak számolja a betűket. Halló. Szerintem vegye elő és így csapja ki az asztalra. Nem? Olyan nincs. So he's in the chair, then sit with her cheeky. Oh, cheeky. Still igen, ask what she is reading. Hát nem, hát állva nem maradunk, az biztos. Ha cél az nem, tehát hogy milyen ajándékot, tehát mi köze van ahhoz, hogy milyen ajándékot veszünk a női barátnőnknek, tehát a női barátnak. A D az jó, igen, de mi tudjuk, hogy férfira vadászó, csak tudjuk. És az E az pedig tell her you read that book. And that he dies in the end. Tehát menjünk oda és lőjük le a poént, hogy igen, és olvastam ezt a könyvet, meghal a végén a csávó. Igen, ennél nagyobb trollkodást azért, tehát a D vagy az E az ilyen, az tudja, hogy piros, úgyhogy lehet, hogy a pirosba bele. Csak a kíváncsiság kedvéért. Hát ez a kettő az annyira nem lehet poénos, de szerintem akkor kizárás alapon marad az A. Mert le akarunk nyilván ülni, nem kezdünk ott átsorogni. Hello. Láttam én, hogy csávóra vadászol? Azt a fejed. What's up? Jó. Hi, can I help you? Don't look surprised. Come on. I know you were just reading that book and you're like, oh, there's a guy. I hope he comes and picks me up. I'm just going to pretend I'm reading this book and he'll think I'm really smart. And here I am. It's your lucky day. Is this a shtick? Are you trying to be funny? Dick, it's a happy moment for you because I've Oh come my and talked God. to you. I can't tell if you're joking. No, not at all. I mean, there you are. Blonde hair, short dress. Nice, by the way. Okay, first of all, I don't need to explain my choices to you. Eurotrash. So, why don't you just go? Well, that's one option, and I do like feisty girls, so maybe we should go spirit. I've got a boyfriend. I've got a boyfriend. Boyfriend? What? He's like your gay best friend that you go shopping with. No, he's like my boyfriend who wouldn't like you. I don't need him to like me as long as you like me. I don't like and you. You do like me. I don't. Really, you're very offensive. And even if I didn't have a boyfriend, this would never happen. Because you're truly a disgusting human being. Well, you know, that's one opinion, but I know It's my not opinion, true. and it's the only opinion that matters in regards to how this progresses. You're going to change your mind, trust me. I'm We're just not. going to spend a bit more time together. You don't know more about my mind than I do. I can assure you. Well, look, your boyfriend's not here, and you're going to like me. Trust me, everyone likes me. I don't like you. I already know. I know. You will. I won't. You will. Really, I'm just trying to read. And you're... Trying to read. Oh my God. Okay.
it's not funny. You're offensive. And I think you would have better luck with someone else. I've lots of good luck with I'm everyone. sure you do. You have Na, gyere már, zip! Listen, it's not about my chance, it's about your chance, and today's your lucky day. Put the book down. What's your name? Let's get to know each other. Richard. Richard, let me tell you something. On my lucky day, on my worst day, today. I can do better than you. So I'm Unlikely, not interested. unlikely. I think that an unemployed homeless man would be an okay choice between the two of you. Well, I am unemployed. I'm not surprised. She's special. Okay, now put the book down. Let's, Really, you should go. My boyfriend will not like you. boyfriend. What? He's coming here. Yeah, he'll be here. We're going on a date. Busy little midget that I can just pick up and. No, he's like a football player, American football, or men are men. They're bigger than the English football guys, I guess. Look, I guess I'll go, but look, I'm going to leave you my business card. I don't want it. I know that now you don't want it, blah, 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 but anyway, I'll leave it now, and you won't call me now, No. but one night when you're at home, feeling a little bit randy, maybe touching yourself, Oh and my your God. boyfriend's out of Seriously, town. you need to Boyfriend's just out of go. town. Just Yeah, I'll go now. And Yeah, call you me, need to go. Call me when he's out of town and you're feeling, a little bit. Ja, most miért nem tetszem? Ja, hát nem is értem, hát rám vártál. just go. Call me. No. Bökőket ide klorofon kell. Now that was funny, of course. De ez, hát ez milyen volt? Mindenre volt valami Hogyha választanom kéne egy homeless, munkanélküli között, akkor inkább, meg közted őt választanám. Hát én is munkanélküli vagyok. Trying to brighten up her day, make her feel good, give her some, interesting... Jó, ez nem érdekel, Duma. Jó, nem érdekes. Na, hát jó, akkor menjünk az ával. Hát akkor... Excuse me, are you using this chair? No. Oh, great. I'll just join you then. Okay. Good. My name's Richard. Richard Brenna. Nice to meet you. Nice to meet you. Ennyi. Can I Does help give- you? Persze. It all depends. Okay. No, I'm joking. No, I just saw you reading and I thought I'd come and say hello because I have a few minutes before my friends come. So. Oh, okay. This is the right option. Ennyi. Ez volt a jó megoldás. Hát csak ott... Na. Hát csak azért jöttem ide, hogy esetleg így a... Your character, this will work as a way to start. Megjön, nem sokára jön a haverom, és akkor előtte egy kettesbe, utána meg hármasba, nem. Na. Jó, hát fölalakul, 2 óra nem fogjuk hívni, azt tuti. Az, hogy itt villogjunk, az sem, mert abban már párszor már belefutottunk, hogy elkezdünk villogni, hogy jó, én ezt is csinálom, meg ahhoz is értek, és így elkezd. Jó, amilyen amúgy én vagyok, tehát hogy folyamatosan duma, és így, hát jó, köszi. Find about her, azt kérdez, she comes here often. Hát, most ez igazából... Nem tudom. Most igazából az A meg a D között hezitálok, hogy nagyon olyan túl nagy különbség, ha jól értelmezem őket, akkor elvileg nincsen, mert most azt kérdezem meg, hogy milyen gyakran jár ide, meg hogy így kérdezősködöm, tehát így megpróbálom őt megismerni. Szerintem, hát Find About Her az, hogy tehát, hogy eleve nem beszéltük meg, hogy mit most találkozni fogunk, meg randizni fogunk, stb. Tehát az, hogy elkezdünk egyből így kérdezősködni, hogy és akkor mi van, mi a hobbid, mi a dolgozol, stb. Tényleg szőke vagy? Nem, szerintem pont nem az A, hanem inkább a D. Hogy elinduljon egy ilyen tehát hogy valahogyan föl kell venni, és akkor nyilván, ha eltelik egy-két olyan kérdést fölteszünk neki, ami nem annyira kapcsolódik ahhoz, hogy most így mesélj maga, tehát aminek már nincsen randi szaga, akkor utána nyilván, hogy az alatt a pár kérdés alatt, vagy az alatt a pár perc alatt ő lehet, hogy így egy kicsit így közelebb kerül hozzánk, mármint olyan értelemben csak, hogy utána már egy olyan kérdéssel nem fog nagyon mellélőni, hogyha megkérdezzük, hogy na és amúgy mit szoktál csinálni, tattara. De így, hogy csak most ültem le, és már kérdezem őt, hogy és amúgy mi a hobbid, az úgy... Betöröm az orrát, nem töröm be az orrát. Én azt mondom, hogy D. So, do you come here often to this coffee shop?
No, not really. No, first time maybe, second time. I've been here a few times. That's cool. Yeah. You go to other coffee shops usually, or just not that's- drink going on, or you take it away maybe. I do all of those things. All of them. That's cool. Variety. Yeah, They say variety is the spice of life. they do. So it's good that you don't come here often and do the same thing and sit in the same Ó, ez chair. szar, ez nem jó. We always want to stay away from the standard question. De mi ez a standard questions? A faszom, nem. Visszalépünk, ezt újra kezdem, kaszanova akarok, tanulni akarok. Ez így nem... Tudtam én, hogy nem az lesz a jó, csak gondoltam, hogy picsába. Na. És ebben nincsen csalás, mint a GTA van, csíki. Jó, igen, Hát akkor And you normally read philosophy? No. I mean, I think, well, in every book there's a little philosophy. I'm not a huge Kafka fan. I was just in Prague recently. He's from Czech Republic. Oh, that's Yeah, interesting. that's where his house is. I didn't know actually. Yeah. Well, if you go, they'll talk about Kafka. So Nice. And what else do you like to read? Do you like I generally read fiction, non-fiction? fiction and like 20th century American lit, Okay. Who's that? Mark Twain or something? like Salinger, or maybe I just recently read a novella called A Day No Pigs Would Die. It's really A day nice. no pigs would die. Yeah. That's like when everyone's vegetarian or Muslim. Well, I won't spoil it, but you're on the right track. Oh yeah, nice one. Yeah. What do you Cool. read? I read a lot of Te utolsó, nem tudom, a tegyeremet. business, biography, psychology, philosophy too, and I like old English classics and Russian classics. Russian classics, such as Tolstoy, Dostoevsky, You like all the Tolstoy? usual stuff. Yeah, I think he's a great writer. And obviously in translation maybe it's different, but Yeah. it's still very cool. what about Bulgakov? Yeah, Master Margarita Yeah, and stuff. like Yeah, Bulgakov. yeah, cool. Yeah, I like Russian lit. Nice one. That's good. We have something in common already. Yeah, I guess so. We do. Correct. It's Én érzem amúgy azt, hogy ez ilyen, nem, de akkor is, tehát az egész beszélgetés ilyen nyögvenyelős. Tehát most oké, hogy ez volt a jó megoldás, meg bugyiba itt vannak a lányok az ágyon, de hogy így olyan, mint hogyha nem, tehát hogy nem érdeklődik ez a csaj, ez lesz harminket szerintem. Hagyjuk ezt a missiont. From anywhere, but Nem? it's like internet stuff, and with America, so in Europe, I need to wait until they wake up and whatever. So Right. I'm kind of free, and then can be working at home, lying in bed, lying on the balcony. Generally lying down, working. Ott van a pincérnő, na, na. You, how come you're not at work? now? Well, I work at the university, so I have kind of an unusual schedule. I have some free time during the day, and I work in the evenings. Nice. Yeah. Közös... igen, nem, azért az azt kizárjuk. University and that's a waste of time, find out whether she loves her job or is doing just for money. Én a C-t mondanám, mert végülis ugye eddig mindig az volt, hogy beszéltessük őt arról, hogy, tehát, hogy jó élményei legyenek, meg hogy beszéljen magáról. Én a You teach at the university? C-t jelölni meg, de lehet, hogy itt már tehát már egyszer elbasztam, Do úgyhogy... you actually like what you do, or you do it just for money? No, I really do like what I do. Nem, látszik, na ez jó, ez már, igen, már látszik a szemén, hogy nem, szeretem. I actually do. Mosolyog, új. Honestly, I feel like what I do is important, and that the information I convey will be valuable to these people and to my students. That could be true, because I still remember my teachers from primary school and in secondary school. I don't know if you're the same, but did you like the subjects most where the teachers were good? And then later maybe you weren't even interested in that subject. So a good teacher can just change the whole course of someone's life. Absolutely. And like looking back and thinking, what years of school are your favorite? It's like, well, whatever year you had the good teachers, because what you learn. Szerintem szedjük fel a pincérnőt You're a inkább. good teacher, they like Ez ilyen... I hope so. that's Na végre valami őszinte. Az őszinte, nem tudom, az őszinte reakciók hiányoznak ebből a nőből. Annyira, hogy ilyen about it and they hate it. jégcsap, nem azt érzitek, hogy ilyen... Enjoys what they
do. Csak ott ül és ilyen... Is making a difference. Thanks. This is a nice thing that you can ask anyone, so well done for picking this. It's the right option. Hát de bármelyik, aki itt az ágyon fekszik mellettem, az természetesebben mosolyog. Pedig a baloldali ez nem mosolyog. And what's your subject? What do you teach? American culture. What does that entail? So kind of quite a few different themes. For example, we kind of started with an overview of American values, which was really interesting. Like freedom and stuff, yeah? Things like that, and even more so, for example, an interesting one is how Americans relate to the future. Like it's something we feel like we can control in some sense. And Like Back to the Future, the movie. I don't see how, I don't know what you mean. Okay, but Americans... Próbál az meg poénkodni a srác, és ez a... Yeah. Hát nem igazán értem, hogy most... Bocsánat. Make her feel good about her job. Hát gondolom... Mert igazából szívesen megkérdezném, hogy ez pontosan micsoda. hogy ez csak feltalálni a mogyorót meg a hamburgert. Hát challenge-elni nem... Challenge-eljük? Lehet, hogy a C azért nem jó, mert hogy lehet, hogy most nem az a megoldás, hogy próbáljuk őt ilyen jó érzésekkel eltölteni, hanem hát nem tudom. Így szívem szerint igazából challenge-elném őt a fenébe, mert ilyen na és nem, tehát nekem amúgy így... De a challenge az meg lehet, hogy túl ilyen offenzív. Mit tudom én, nem tudom. Hát most... Kicsit elbizonytalanodtam még. Az általán kizárnám, de igazából nem tudom, hogy most az a jó, hogyha próbáljuk, hogy jó érzésekkel eltölteni. Vagy egy kicsit inkább ilyen, hát jó, legyen a B. Wait, American culture, isn't that kind of a contradiction in terms? Like, what are you teaching? Like, here we invented the hamburger in 1940 or something like that. Well, there really isn't a question of whether or not we have culture. We certainly do. You can look back through history, and yes, maybe ours isn't as long, but to say that, but to say that American culture doesn't exist is to argue that Western culture has really had no influence, even in Eastern Europe, let's say. Well, I mean, yeah, I'm sure there's some stuff, but wouldn't it be better that they learn something else? Because, like, if you're going to teach about America, teach business or technology. Because what's culture? Like, what? Tell me. Like, what is the artists, the authors? Like, it doesn't even matter who the artists and authors are. What's important is that we have our own perspective on the world. Nem, ez elég ilyen offenzív. Tehát olyan, mint ugye most a britek vs. amerikaiak, hogy ja, igen, van kultúrátok. Hát igen, azért, mert hogy rövid, attól még van kultúra. Most egy kicsit, én úgy érzem most a csajt. Cool. So it's like when you're learning about business in China and you have to, give your business card with two hands. Quite literally, yes. All of that stuff. This is the same thing. Got it. Okay, so it's not really teaching about history and art and whatever else. Okay, nice one. Well, that's very useful because actually American culture, like modern culture, is what leads the world, right? We all kind of follow. Nem! If you can challenge someone, yes! Prove themselves. Köszi, Arni, szép volt! Then approve of them, validate them. It has a powerful psychological effect. So it's the right option. Well done. I really enjoy my job, but there is this one little thing that's very frustrating for me. I've got this problem where I can't print all the copies that I need, but I want my students to all have their own copy to take home. But then I have to go to the printer like every day, and it gets kind of expensive. So what do you think I should do?
És most kezd el nyitni, most kezd el ilyen, na és szerinted mit csináljak? És tehát eddig azért ott ültél farc, a póker arccal, most, hogy elmegy egy nő, és tehát, hogy aki elmondja a figyelmem, most tesz fel valami olyan kérdést, nem is tudom, mi volt a kérdés. Well, that's bad. So I guess you don't have enough like papers for the students and stuff. Yeah. Yeah, that's part of it. I guess you can ask for more allowance or get them to share, but yeah, it's annoying. Well done, you weren't distracted by the sexy chick. Nem hagytuk magunkat így, mert mondjuk miért nem volt egy olyan opció, hogy utána megyünk a budiba, aztán megismerkedünk a másik. De a másik azért vissza is nézett ránk ilyen tök kedvesen, ez meg ilyen nézd meg ilyen. I really love dogs. Szeretem a kutyákat. Yeah. That's good. You travel a lot. Jaj, ne. Ez nem, tehát menj ki a budiba, budira menj ki, ott van még a csaj, a másik. In Europe, I've been in Prague. Prágát mondtad az előbb, Kafkát említetted. Poland, Lithuania, Latvia. Hungariban nem voltál? Nem? Former USSR, yeah? Yes. Nice. And tell me, what's the absolute best place you've seen? Like, if people who have never traveled anywhere say, "Where's the best place that I should see?" Where is it? I would actually say that you should go to the United States and go see the Grand Canyon. It's amazing. I can't do it justice with words, but it's wonderful. Okay. Ó, fenébe. Most közben azt hiszem, hogy milyen idő lesz a következő órákban, de... Gyenge esőt írnak, úgyhogy ma nem fogok bicajozni. Picsába. Érted, bicajozhatnék, de nem, tehát esőben azért nem sok kedvem van. Annyira azért nem vagyok advanced. Na. Hát, hogy voltam Tájföldön, a kedvenc utazásom Tájföldön volt, és a részleteit, hogy milyen szexuális tapasztalatom volt Tájföldön. Hát igen, valami tájfiú, akit lánynak itt, igen. Az Tájföldön szokott lenni, nem? Ott oda kell figyelni, hogy nehogy pöccse legyen a mennyasszonynak, ugye? Nem magamról akarok beszélni, de hogy az én tapasztalataimról, vagy az élményeimről a Grand Canyonban. Most azt, hogy nem voltam még sosem ott, de szeretnék menni. Mondjuk azért unalmas, hogy még wifi is sincsen. What you particularly liked? Szerintem őt beszéltetjük, nem? Én a D-t mondanám. Actually, I went there as well, and it was very beautiful. But tell me, what did you really like about it? Well, I suppose the fact that it is beautiful. Ez már sokszor volt, hogy meséltessük arról, amilyen élménye volt mondjuk egy utazás során, stb. Vagy ez azért jó, mert hogy akkor megint átéri ezeket, és ilyen pozitív lesz így a beszélgetésnek a hangulata. I'd like to go back as well. So, if I'm in America and I'm nearby the Grand Canyon, which I guess nothing's nearby, but if I also want to go... You're in Phoenix. Yeah, Phoenix, Arizona. Then, we could go. It'd be nice. Yeah. Good one, that's exactly right. When someone can talk about something passionately, you want to give them a chance to do that, not cut them off. Jó, hát igen, ezt megtanultuk már. Just give them a chance to open up. This is the perfect subject to connect on. Oh, should I say that? No. Oh. I've run out of things to say. Menj! Na, itt a lehetőség, hogy kimenjünk a WC-re, aztán utána menjünk a modell. Vagy ott van a pincérsaj. Hát a B-t biztos, hogy nem. Tehát, hogy törjük meg a szemkontaktust, és ilyen... Az biztos, hogy nem.
És igazából az át azért zárnám ki, vagy azért mondom a C-t, mert hogy az át kizárásos alapon ugye nem választanám. Tehát azt, hogy most megvárjuk, amíg a nő kezd el beszélni. De mondjuk a C sem, ugye ezért, tehát ez a nem szeretem, illetve úgy utálom a kínos csendet. Nem az olyan gáz, hogyha fönt tartjuk a szemkontaktust, és akkor várjuk, hogy ő kezdjen beszélni. Mit így nézem, és akkor ilyen... Nem, nekem az... Silences, but the good thing is that's only because we don't know each other too well, so won't have any when we're great friends, right? Yeah, hopefully. Ez az! Absolute rule, but in most cases it's correct, so well done. Tell me some things you like to do for fun. Well, as long as I can remember, I've always loved playing volleyball, so that's something I try to do whenever I can. Nice. I played it at school. They had it in my school, but since then I didn't. But they play. I go to Barcelona a lot, and they play on the beach. Mm-hmm. Do you play beach volleyball? I will, yeah. Oh, very in a nice. pinch. Are you very good? Yeah. You can do that where you jump and smash it down. Cool. Yeah. That's nice. It's harder on the beach because the nets are higher, but yeah. Very cool. Yeah, it's a cool hobby. And anything else you do? Yeah, probably the thing I do the most is study Russian for hobbies. Hát az kurva jó, hogy ez hülyeség, meg Putyin az ördög, és ezért az oroszok csak vodkát piálnak vedelnek egész nap. Hát komplimentőr. Én azt mondom, hogy kompliment. You know, I meet loads of people that speak French, English, obviously Spanish, German, but Russian. It's really rare to meet someone who speaks Russian. It's pretty cool. How come you chose that? I don't really have a good reason. When I was in high school, I had the opportunity to do a study abroad, and my choices were France and Russia, and I didn't want to go to France, so I went to Russia, and then I just never quit. I actually like that you chose something tough and that you stuck with it. And, you know, like I said, most people take the easy options all the time. So it's interesting and cool that you did that. Thank you. Nice one. You know, Thank you. És ilyen, real nem tudom, nekem folyamatosan olyan érzésem van, hogy igazából ez a csaj nem akar velünk, tehát ő azért válaszol a kérdéseinkre, meg azért próbál meg valami fajta emóciót az arcára varázsolni, nem nagyon megy az se, mert nem akar bunkó lenni, mert nem akar udvariatlan lenni. Nem tudom. Ti nem ezt érzitek, hogy ilyen... Nem nyitott, vagy... England, actually. Vagy csak szar színésznő. I was born in London, but actually, you know what? When I was young, I lived in South London, and they have a strong accent there. It's like South London, and things like this. But because I travelled a lot and I moved, I've lost most of my accent. But do I still sound British to you? Yes, very much. Oh, that's good. That's good. Ja, igen, ez túl british akcentusnak hangzik? Igen, az jó. És a csaj gondolja magában, hogy kurva anyád, jó, persze, utálom a britteket. You know, British accent, don't you? Let's go crazy about your British accent and you get laid everywhere. Hát... Arról nem kezdeném őt kérdezgetni, hogy tetszik a brit akcentusom, azt nem. Hát azzal nem dicsekszünk, hogy mennyire őrül meg a brit akcentus által, és hogy hevernek a lábai előtt. Ez mondjuk egy érdekes lehet, hogy mások hogyan reagálnak arra, hogy mondjuk amerikai. Tehát, hogy a idegenek eleve arra hogyan reagálnak, hogy ha valaki angolul beszél, tehát hogy a környezetében. Szerintem ez ilyen... Yeah, most people like it. They say it's kind of sexy, but maybe that's just when I speak it. But it's quite interesting to be in English because in some places like America, we have a very good reputation, and then some places like Spain, where all the English people go and kind of party and like the hooligans go drinking and stuff. So their reputation's quite bad. But how do you find it being an American and traveling? It depends on where you're at, but I guess generally
people have kind of negative stereotypes about the United States and Americans, but I don't know. It seems that a lot of people are willing to take you and judge you individually and not. That's good, right? On a bunch There's of, oh yeah. We're lucky. Yeah? We don't have any real racism or anything really bad against us almost anywhere we go. Right? Yeah, that's true. This is the right choice, and it's always interesting to talk about cultural differences so it can lead to some nice conversation. Jó, hát ez jó döntés volt. Nekem, na mindegy, jó, csináljuk végig, de ez egész, ez a fejezet, ez nekem annyira nem... Tehát én eleve le se ültem volna már így, mert így... Amúgy helyes lenne, de hogy valahogy annyira ilyen nem tudom, mi van a kisugárzásában. Vagy tényleg nem jó színész, és nem tudja a szövegét jól hitelesen előadni. A többi ez ilyen tök laza volt. Tehát amikor odaültem, vagy oda mentem, megszólítottam, akkor így persze nyilván először eljátsza azt, hogy de nem ismerem meg miért szólított, meg kicsit ilyen gyanakvó, de azért egy idő után, amikor már így bele mélyedtek azért így a beszélgetésbe, vagy úgy mélyebbre mentek, azért úgy nem tudom, mindegyik eddigi, hogyan érezhető volt egy ilyen oldottság, tehát egy olyan hangulat, ami szerintem így normálisnak kéne legyen. Tehát, hogy valaki így jól érzi magát a társaságomban, most legyen akármilyen ilyen régi ismertség, vagy kevésbé régi, tök mindegy, nem tudom. Tehát, hogyha poénkodom, meg viccesnek tart, stb., meg ugyanakkor meg nem egy tolakodónak, akkor azért úgy ki kéne üljön az arcára az, hogy így, na, érdekel ez. Tehát, hogy ez meg ilyen brit. Most nézzük már rá, ez ilyen. Na mindegy. Say you like her and want to see her again. Ask for her number. Say that she's incredibly beautiful. Take her on date. Hát a date-et azt nem, az a rábasznék. Ha valaki, akkor én mondjuk a B-t választanám biztosan, de tudom, hogy ez itt nem jó válasz. What should I have to do in her free time? Hát, free time, egyértelmű. What do you like to do in, I don't know, for fun, like in the evening, because you study Russian and whatever, but do you drink, dance, anything else? All of the above, yeah. Yeah? At the same time? When the mood strikes, yeah. Very cool. Yeah, I like going out És akkor ilyen, nem neveti el magát ezeket a csávót, próbáld hogy mindegyiket szereti, és mindent egy időben. Yeah, I have from time to time. I'm not a Akár. fan, but I quite like it. They say it's really unhealthy. it seems unhealthy. Once a month. But you don't cough after it, so therefore... It's healthy? Yeah. So we need to do it sometime, like shisha, hookah, cocktails, and then dancing. Oh, maybe. When you want to transition to seeing someone again, it's very good to build up a picture of the kind of things that they do, the way they spend their time, because you might find a mutual connection. You find that you share some activities, or that you do some things that she wants to do, she does some things that you'd like to try, and then it makes it very easy to then go on and suggest the date from there and take the number. And do you have any other outdoor, like, active stuff you like to do? You Yeah. said volleyball, but anything else? Yeah, I grew up in the country, so I really enjoy a lot of nature activities. I like hiking and I love fishing. Fishing? Fishing, yeah. A girl who likes fishing? It happens. Yeah, Wow. we exist. That's interesting. I've never done fishing, but I love the outside as well, you know, walking in parks or hiking if you've got somewhere like that. How about bicycle? I like that too. Yeah. Well, that's something else we could do one day, like take some bicycles, ride out somewhere. Yeah. That would be nice. Cool. De annyira ilyen béna mondja, hogy ja, jó lenne. Mit szól rá hozzá, tehát a csávó ilyen lelkesen, hogy na, biciklizni szeretsz? Igen, szeretek. Na, azt én is mi lenne, hogyha egyszer majd elmennénk együtt, és akkor túráznak valami a biciklivel, ilyen, tudod, ilyen lelkesen átélés, és akkor, ja, aha, jó lenne. Bazd meg, az agyam eldobom. For a coming week, touch, hát azt nem érintjük meg. Cube routine, ez nem tudom micsoda. Hát, hogy mi a kérdés a következő, vagy mi a terve? Hát, azt nem tudom, ez a Cube routine. What are your plans for the next few days? I'm pretty busy. I have my friend is having a party tomorrow, and then this weekend I'm gonna take a train up to Vilnius. So, pretty busy. You have free time, no? Maybe. Which Maybe day? on Sunday. Sunday, yeah? Cool. I might be free on Sunday as well. Okay.
That's exactly right. Now think about this. Have you ever texted a girl saying, hey, can you meet tomorrow? She's like, I'm not in town. And you say, okay. And then text her in a few days. Hey, can you meet tonight? Are you around? Sorry, I've already got plans. Well, to avoid this kind of dumb situation when you end up not seeing her again, why not find out at the time of meeting her what her plans are for the coming week? It's very easy to find out in person and saves the need for sending loads. Ez jogos, tehát akkor kell megbeszélni, hogy mikor találkozzatok, amikor ott vagytok face to face. Mert hogyha csak először találkoztok, és jó, mondjuk megadja a számát, de utána mondjuk rájössz 2 nap múlva, hogy na, ma este rájössz, ja nem, mert ez van. Akkor rájössz 2 nap múlva, hogy na, és akkor most rájössz, hát nem, mert az van. Tehát, hogy akkor nagy eséllyel nem fog összejönni. De hogyha így rákérdezünk, hogy mit csinál ugye a következő napokban, vagy a hétvégén, akkor ugye elmondja, hogy ezt meg azt, és akkor mit tudom én, vasárnap kiderül, hogy akkor szabad. És akkor egyből le tudjuk a vasárnapot ugye fixálni. Hát kimehetnének a budiba is, ugye? De nem, most komolyra veszek a izét, mert most már nekem ennyi elég, tehát még egy missionben már nem fogok belekezdeni. Hát, meeting for a drink and take her number, going hiking together sometime and take her number. Végülis, hogy szeret, tehát hogy itt arról szól, hogy ő szeret kirándulni, és hogy mi lenne, hogyha együtt kirándulni. Mert azt, hogy most jó, menjünk ki és dugjunk a WC-be, az nyilván nem. Most azt, hogy elkérjük a számát és hogy tartjuk a kapcsolatot, az olyan nem. Tehát az olyan, hogy most elkérem, és akkor majd hívlak. Italt meg nem, mert az ital az olyan snasz. Viszont ugye ezt tudjuk róla, hogy ő szeret kirándulni, meg ugye utazni. So you like hiking and outdoor stuff, and the weather's pretty good at the moment. So one day we could take a little trip, or I don't know, meet in the evening. Anyway, lots of stuff. We've got lots of stuff we could do together. So why don't you give me your number and we'll arrange something. Thanks. Exactly right. It flows very smoothly to find something that you both like. Mondjuk egy dolgot nem értek, és ugye itt nem tudom, emlékeztek egyel korábbi, 2 korábbi adásra, amikor az volt, hogy ugyanúgy valakinek a számát kellett elkérni, odaadtam a telefont, megépelt, és akkor azt mondta erre a csávó, hogy na jó, most megkaptál egy kamuszámot. Tehát, vagy ez nem tudom, az hogy jött akkor abban a szituációban. Nyilván helyzetfüggő is, de most ennyi erővel akkor megadhatná ugyanúgy. Vagy lehet, hogy akkor túl korán kértem el. Lehet, hogy akkor ott az a gond, hogy még ugye nem beszélgettünk eleget, tehát még ugye a beszélgetésnek az elején járhatunk, és akkor így, és akkor kértem el. És ő meg úgy tett, mint hogyha megadná, illetve beírt valamilyen számot, de lehet, hogy valami nem tudom, a ratyi vonalnak a számát írta be, 0690 valamennyit. Nem mindegy. Say goodbye, be you wanna say, quiet call, say goodbye, goodbye hug, then, hát handshake meg kissed, azt nem. Na most a kérdés az, hogy be warm and say how nice it was to meet her, és vagy pedig maradjunk ilyen hűvösek. Hát én csak azért mondanám az át, mert szerintem én annak idején a B-t választottam, és ez nem volt jó. Én amúgy most is a B-t mondanám, hogy azért, mert ugye voltak olyan helyzetek, azt hiszem korábban, hogy nem utassuk ki azt, hogy most mennyire oda vagyunk, meg jaj, hanem hogy ilyen örültem, hogy találkoztunk, hello. És akkor a nő utána egy kicsit így, nem tudom, így agyaljon, vagy várja azt, hogy mikor keresem, mikor megyünk kirándulni, stb. De azt hiszem, az nem volt jó megoldás, hogy hát ilyen sárga szívet ért, úgyhogy hát kedvet biztos, hogy nem rázunk meg, ugye nem lesz csók sem, tehát ölelés, vagy lehet, hogy ölelés. Nem, azt nem, azon nem látom, hogy készen lenne arra, hogy megöleljük. Szerintem ez a... Look, I should be heading off, but it was great meeting you. Really cool. Really happy to meet you, and yeah, see you. Bye. Bye. Oops, you got right to the ends, but this is a little bit too much. Being warm at this point, totally unnecessary, and if anything makes you look like... Lehet, hogy ezt választottam. Az meg! Picsába! This is the right option. It will work. Na várjál már, most játsszuk már végig, most melyik lenne a jó? A bit of a smirk, playfulness, so it suits your character. Find out about her, find better job, challenge again, it must be annoying. Good one, that's exactly right. When someone can... This is not...
Nice one. You know, when a girl has something, this is the right choice. When you want to transition, that's exactly right. It flows very smooth. Na, most csak azért indítom újra, kíváncsi vagyok, hogy most ezeket gyorsan át tudom ugrani. Csíki. Kíváncsi vagyok, hogy ennél mi lett volna jó megoldás. Most nem azért, hogy javítsak a megítélésemen, de... Igen. Correct. So, how are you able... Na. See, This is a... and what's your subject? Challenge-eljük, az ugye az kellett, igen. Itt vagytok még amúgy, mert nagyon nem ír senki. Challenge someone, get them to prove themselves to you, and then approve of them, validate them. I really enjoy... Igen. Ah, Well done. so you got your teaching thing, and what else? Actually, Good one. That's exactly right. Ja, csak ja, így halkan nézitek, értem, recsisztek a csajra, mi? Remélem, hogy a csaj. A csajra. Igen, ez volt a jó megoldás. This is not an tell me some things you like to. Igen. nice one. I noticed you have an accent. Do you mind if I ask? You like the Igen. English. This is the right choice. What do you like to do? When you want to Most éreztem azt, hogy menjenek el együtt kirándulni. Nem? Ja, nem. Ja igen, mit fog Are csinálni? you busy this week? Like, what are your plans for this? Gondoltam. Have you ever texted? So you like Oké. Exactly right. Na, és akkor most jön azt, hogy tehát akkor nem leszünk nem leszünk ilyen, nem is, jaj, nagyon jó volt. De akkor most a kérdés az, kezdet nem fogunk, meg az át nem válaszik, de C meg A kilőve. De most a coldly se jó, vagy coldly sem jó, hogyha ilyen nagyon... De a hág az meg sok. Akkor csak a B lehet a jó, tehát így nem, tehát de azt viszont nem értem, tehát akkor miért nem jobb az, hogy ilyen barátságosabban köszönsz el tőle, nem pedig ilyen jó, örültem, hogy találkoztunk, hello, és akkor mész. Hogy hülyét kapok, hogyha a handshake lesz a megoldás, de akkor legyen a okay, coldly. so I better be going. See ya. Okay, bye. This one is counterintuitive, but it's exactly the right answer. The reason is that if you're too friendly at the leaving, like, okay, see you again soon, it's lovely to meet you, really enjoyed it, see you, bye bye, like that, then it just means that she knows that you like her, she knows you're going to message her, and she's not really thinking about it. If you do the opposite and you're kind of cold, she might think, hang on, did I do something wrong there at the end? Does he really like me? Will he message me? Does he want to see me again? Hát, én azért nem értek amúgy egyet, mert hogyha... In the interim, between the time where you say bye-bye and the time when you message her and get in touch again. Szóval azért nem értek ezzel egyet, mert hogyha... igen, Super Seducer, rendben, ezért remek. This is the right option. Menjünk ki a mémülbe. Szóval azért nem értek ezzel egyet, mert... most ugye azt feltételezi, hogy ha én ilyen hűvösen vagy hidegen búcsúzom el tőle, akkor majd ő elkezd gondolkodni, hogy jaj, de most csináltam valami rosszat, meg hogyha úgy köszönök el, hogy nagyon jó volt, bla bla bla, akkor meg ugye azt kinyilvánítom, hogy tetszik nekem, de hát bazd meg, ezt már az eleje óta tudja, hogy tetszik nekem, hát azért ülök le, azért szorítottam meg, azért érdeklődtem, hogy merre járt, milyen helyeket járt be a világban, stb. Nyilván nem azért, mert van szabadidőm, és így szabadidőmben random emberekkel beszélgetek. Mert mi van akkor, tehát benne meg az fordul, vagy merülne az föl ilyen esetben, hogy egyszer csak így fölállok, hogy oké, mennem kell, szevasz, hogy mi van, akkor azt gondolja, hogy hát ez egy hülye faszkalap, akkor megyek tovább. Tehát, hogy mi az, hogy csak úgy itt hagy faképnél. Tehát én szerintem ez ilyen kétélű dolog, hogy most ő azt gondolja, hogy ez azért jó, mert így most a nő elkezd azon gondolkodni, még nem biztos abban, hogy majd fogod keresni. Nem tudom.
én szerintem itt, tehát ha már eddig eljutottunk, hogy megadja a számát, meg hogy elmentek együtt izélni, akkor simán lehetne azt mondani, hogy tökre örültem, és hát hiszen megbeszéltük, bazd meg, hogy megyünk majd kirándulni. Tehát ez nekem ez sántit. Értem én, hogy mit akar ezzel mondani, de ebben a helyzetben szerintem ez valahogy így nekem nem állja meg a helyét, de mindegy. Ja, túl van komplikálva. Ja, szerintem is. Hát ez legalábbis, tehát amúgy a többi elemet. Ebben a sztoriban amúgy nem volt olyan sok ilyen nagyon vicces mint hogy lehet, hogy korábbi, hát igen, a korábbiakból ez, hogy tettesd azt, hogy vak vagy még ilyesmi. Jó, itt eleve a helyzet nem adta magát, hogy olyan dumákat lenyomjunk, amin azért így szakadnánk a rögéstől, úgyhogy majd legközelebb azért próbálok olyan válaszokat is benyomni, amin egy jót derülünk, aztán utána nyilván kiderül, hogy az totálisan szar volt. Hát igen, jól nézett ki, tehát tényleg csinos volt, de hogy ilyen, nem tudom, nekem továbbra is ilyen hideg volt az egész. De mindegy, ja, és hát ráadásul ugye ő amerikai, elvég ugye az volt a szerep, hogy minden szerepben ez a csávó ugye britet játszik, de amúgy azt hiszem, lehet, hogy a valóságban is ő egy brit, nem néz ki mondjuk azért annyira annak, meg ugye az akcentus sem annyira British. A csaj meg elvég amerikai, na most én egy amerikai nőről pont, hogy nem egy ilyen típusú, nem külsőre, hanem így viselkedésben nem egy ilyen nőt képzelnék el. Tehát, hogy jó, nem is az, mint melyik filmben volt ez az igazából szerelemben, amikor bemegy az amerikai bárba, és akkor így, hello, szeretjük a brit pasikat, és akkor egyből öten ugranak a csávóra, és megerőszakolják utána később. Tehát, de valahol inkább azt mondom, hogy közelebb áll ahhoz egy amerikai nőnek a temperamentuma, meg a nyitottsága, és most csak a jó értelemben veszem, tehát nem az, hogy most fűvel, fával minden este, hanem alapvetően szerintem nyitottabbnak kellett volna lennie, de mindegy. Írjátok meg, hogy ti hogy gondoltátok, hogy bennetek mit váltott ki pontosan, akár ide a chatre, de inkább a videó alá majd, hogyha ez kikerül YouTube-ra. Bár ha kikerül YouTube-ra, akkor nagyon remélem, hogy nem csak kommentelni fogtok alá, hanem majd lájkoljátok is a videót, illetve feliratkoztok, ha még nem tettétek meg. Én búcsúzom, ennyi volt az élőadás, még most elindítom a videónak a rendelését, aztán alvás, mert holnap sok dolog lesz ugye a videó készítéssel, vágással, stb. Szerintem az egész napom rá fog menni, meg majd még a szombatomból is, úgyhogy mára jobb lesz, hogyha befejezzük, most nem lesz Brofold. Holnap mindenképpen lesz Brofold, mert ugye holnap este 7 órától Life is Strange, és azért egy eléggé lehúzós, ilyen kicsit ilyen depresszív játék, azután mindenképpen lesz. Meg hát ugye az csak egy darab játék, itt meg már 2 is toltam, és már több mint 2 órája tart a stream, úgyhogy most a Brofold az szerintem az már egy sok lenne mára, de holnap bepotoljuk mindenképpen, és holnap jót fogunk gyümízni, majd a Life is Strange után, és szanaszit csapkodunk mindenkit. Na, köszönöm szépen, hogy nyitottatok, köszi Ardinak, Daninak, nekem 8-nak, és még a többieknek, hogy végignéztétek az adást, illetve adásokat, remélem, hogy élveztétek. Legközelebb ugye holnap este 7-kor találkozunk Life is Strange-el, utána pedig egy kis Brofolszal tudtok majd jönni játszani, illetve kérni skint. Én holnap már szabadságon leszek, de dolgozom majd a videókon, nektek kitartást a suliban, munkahelyen, stb. Aztán este találkozunk, addig is vigyázzon mindenki magára, legyen szép estétek, szevasztok!